Felvilágosodás egy a 18. században elterjedő és általánossá váló sokszínű szellemi mozgalom volt, amely alapvető változásokat eredményezett az emberek világról alkotott elképzeléseiben. A gondolkodásmód változása az élettelen és természeti dolgok vizsgálatától indult, majd fokozatosan átterjedt a társadalmi együttélés, valamint a politikai rendszerek szabályaira, sőt az emberi hitvilág alapkérdéseire. A felvilágosodás a gazdaságilag legfejlettebb, leginkább polgárosodott országokból, Angliából és Hollandiából indult ki, majd Franciaországban a társadalom szélesebb köreit is elérte, és innen tovább jutott német területekre. Nyugat-Európában a kialakuló polgári gondolkodás alapja lett. A fejletlenebb régiókban, Közép- és Kelet-Európában is éreztette hatását, de ezeken a területeken jellemzően az uralkodók képviselték, akik felülről bevezetett reformok segítségével akarták az országai gazdasági viszonyait és az állami hivatalok működését modernizálni. Ezt a kormányzati formát felvilágosult abszolutizmusnak nevezzük, amelynek a lényege, hogy az uralkodók az alapvető társadalmi és politikai berendezkedést nem, csak az országuk elmaradottságát akarták megszüntetni. A felvilágosodás közvetlen előzménye a vallástól elválasztott tudományos gondolkodásmód kialakulása volt, amely a középkori felfogás elvetését jelentette. Aquinói Szent Tamás skolasztikus felfogása a 13. századtól azt hirdette, hogy a hit igazsága mellett a gondolkodás által szerzett ismeret is lehet igaz, és a természet sajátos törvényeit már nem szükséges Isten közvetlen parancsaként értelmezni. Aquinói Szent Tamás érvelésével összhangba tudta hozni az ókori görög tudósok, főleg Arisztotelész fizikáját és a kereszténység teológiai felfogását. A skolasztikának viszont megvoltak a korlátai is. A tekintélyelvűség, az életidegenség és az, hogy az elméletei tapasztalati megerősítés nélkül sokszor megalapozatlanok voltak. A 16-17. században a középkorban elfogadott ismeretek megkérdőjeleződtek, és sorra jelentek meg a modern természettudományok alapművei, amelyeknek állításait már megfigyelésen alapuló bizonyítékok támasztották alá. Először a lengyel származású csillagász Nikolaus Kopernikus fogalmazta meg az úgynevezett heliocentrikus szemléletet, amelyben a tudós azt állította, hogy a Föld helyett a nap áll a világegyetem középpontjában, és körülötte a Föld és a többi bolygó egyenletes körmozgást végeznek. A tudományos fordulat egyik legmerészebben gondolkodó alakja egy domonkos szerzetes Giordano Bruno volt, aki a világok végtelen sokaságáról szóló tanításával újból fölidézte a végtelen kozmosz és a véges világok antik elméletét. Sőt, úgy képzelte, az éjszakai csillagos ég más világok számtalan sokaságát tárja a szemünk elé. A gondolatai annyira újszerűek voltak, hogy a tudóstársai sem tudták elfogadni azokat. Csak évszázadokkal később modern eszközökkel és eljárásokkal lett bizonyítható a feltételezése. Ez a merész vízió az alapvető katolikus tanítással a 16. század végén összeférhetetlen volt, ami miatt az itáliai inkvizíció eretnekséggel és istenkáromlással vádolta meg Brunót, akit 1600-ban a bűneiért mágián megégettek. A katolikus egyházzal került összetűzésbe Galileo Galilei, itáliai természettudós is, akinek a könyveit betiltották, őt magát házi őrizetbe vetették. Galilei az elsők között alkalmazott rendszeresen kísérleteket és méréseket, továbbá ugyancsak az elsők között használt távcsöveket a csillagászati jelenségek és égi objektumok megfigyelésére. Johannes Kepler, német matematikus és csillagász, a napközéppontú bolygórendszer téziséből kiindulva a távcső segítségével végzett kísérletekkel és bonyolult matematikai számításokkal megállapította a bolygók mozgására jellemző alaptörvényeket. A 17. században élt és alkotott az emberiség történetének egyik legnagyobb géniusza, az angol Isaac Newton, aki az 1687-ben megjelent a Természetfilozófia matematikai alapelvei című művében leírja az egyetemes tömegvonzás, vagyis a gravitáció törvényét, és megalapozta a klasszikus mechanika tudományát is. Ő volt az első, aki bizonyította, hogy az égitestek és a Földön lévő tárgyak mozgását ugyanazon természeti törvények határozzák meg. Mindemellett zseniális matematikus volt, a differenciál számítás és integrál számítás megalkotója, és optikai kutatásokat is végzett, amikben a fény alkotóelemeit és részecske természetét vizsgálta. A tudományos ismeretek bővülése hatással volt a filozófiai gondolkodásmódra is. A filozófusok a világ megismerésének helyes módszereit keresték, és ebből két alapvető irányzat alakult ki.
Az empirizmus első nagy alakja, Francis Bacon szerint magából a természetből kell kiindulni, nem abból, amit eddig a természetről mondtak. Vagyis a világot a kísérletezés és a kutatás által szerzett tapasztalat segítségével az egyes dolgokhoz kapcsolt megfigyelés alapján lehet leírni. Ezzel szemben a racionalizmus képviselői, például a francia René Descartes, a holland Baruch Spinoza vagy a német Gottfried Wilhelm Leibniz a gondolkodás fontosságát hangsúlyozták, vagyis hogy az értelmen alapuló általános ismeretekből következtethetünk az egyes dolgok jellemzőire. A felvilágosodás filozófusai az emberi ész és értelem mindenhatóságában hittek, ezért az emberek meggyőzését, a világ megjavítását tűzték ki célul. Az új szellemi irányzat gondolkodói megvizsgálták a fennálló társadalmi és politikai berendezkedéseket is, és azok kritikájából a természeti törvények alapján új elméletek születtek. A felvilágosult filozófusok elképzeléseit a fennálló állapotokkal szemben határozták meg. Elvetették a születési előjogokat, bírálták az egyház túlzott világi befolyását, és megfogalmazták a vallásszabadság, valamint a törvény előtti egyenlőség elvét. Ez a vallási és lelkiismereti kérdésekben a felekezetek közötti megbékélést, a vallási türelem elismerését és a vallási fanatizmus, a babonás képzetek elvetését jelentette. Megjelent a deizmus, egy olyan istenre vonatkozó felfogás, amelyben elismerik, hogy a világot a megismerhető természeti törvényekkel együtt egy legfelsőbb lény teremtette, de tagadják, hogy Isten ezen túlmenően bármilyen módon beavatkozna a világ dolgaiba. Angliában a 17. század politikai eseményei hatására több filozófus is kifejtette nézeteit egy ideálisan működő polgári társadalomról. Az angol empirizmus fő képviselője John Locke úgy gondolta, hogy az ember nem mindig társadalomba szerveződve élt, és az Isten teremtette természeti állapota a szabadság. Az erre az állapotra érvényes természeti törvényeket viszont az egyes emberek következmények nélkül megsérthetik, ezért szükség van közös szabályokra és hatalomra, amely az emberi szabadságjogokat védelmezi. Az élet, az egészség, a szabadság és a tulajdon védelme miatt tehát az emberek egy társadalmi szerződésben önként mondanak le a természetes jogaik egy részéről a föléjük rendelt államhatalom javára. Ebből viszont egyértelműen következik, hogy a közösség tagjaira vonatkozó szabályokat csak az a törvényhozó hatalom hozhat, amely megkapta erre a közösség felhatalmazását. A 18. század első felében Franciaország szellemi életét is a hagyományos értékrend elleni támadás és a kritikai gondolkodás jellemezte. A francia felvilágosodás képviselői közül kiemelkedett az éleseszű François-Marie Arouet, vagyis Voltaire, aki szatirikus műveiben bírálta az egyház működését és hatalmi visszaéléseit, de nem kímélte a korabeli francia társadalmat sem, a polgárságot kicsinek és erőtlennek, az arisztokráciát élősködőnek és korruptnak, a közembereket érdektelennek és babonásnak látta. Voltaire-t ma Franciaországban úgy tisztelik, mint bátor gondolkodót, aki egész életében fáradhatatlanul harcolt a polgári szabadságjogokért, a vallásszabadságért, és aki leleplezte az ancien rezsim igazságtalanságait. A francia felvilágosodás másik nagy alakja Charles-Louis de Secundé Montesquieu, aki a politikai uralom különböző formáival és a hatalommegosztás elméletével foglalkozott. A Törvények szelleméről című műve 1748-ban jelent meg, amiben máig érvényes megállapításokat tett az államhatalom működéséről. A hatalmat csak egy másik hatalom korlátozhatja és ellenőrizheti, ezért a szabadság csak úgy biztosítható, ha az állami hatalom megosztik a törvényhozás, a végrehajtás és a bíráskodás között. A francia felvilágosodás harmadik nagy hatású és leginkább ellentmondásos gondolkodója Jean-Jacques Rousseau volt, aki elvetette a tudomány és a kultúra eredményeit, bírálta az emberi civilizációt, ami a születési előjogok, illetve a vagyoni helyzet alapján különbséget tesz az emberek között, így társadalmi egyenlőséget nem tud megvalósítani. Rousseau a politikában is radikális nézeteket vallott, az uralkodói abszolutizmussal szembe a köztársasági államforma elvét állította. Nézete szerint a szuverenitásnak a nép kezében kellene lennie, és a döntések meghozatalában mindenkinek joga van közvetlenül részt venni. Persze ez nem csak jogokat, de kötelezettségeket is teremt, mert a közvetlen demokráciában mindenki köteles elfogadni a többségi döntésnek minősülő általános akaratot. A közakarat elutasítóit a többségnek kell meggyőznie helytelen álláspontjukról, ami veszélyes, mert egy esetleges zsarnokság ideológiai megalapozásaként is értelmezhető. A felvilágosult gondolkodók a tudatlanságot tekintették a bajok fő forrásának,
ezért a század közepén kísérletet tettek az új gondolatok és ismeretek összegzésére. 1751 és 1772 között jelent meg a 28 kötetes egyetemes tudástár, az enciklopédia, amelyet Denis Diderot és Jean-Le Rond d'Alembert szerkesztett, és több tucat alkotó írt. Az új eszmék terjedésében nagy szerepet játszott az 1717-ben Angliából kiinduló szabadkőműves mozgalom is, amelynek páholyai a 18. század második felére egész Európát behálózták. A szabadkőművesek az értelem uralmát, az emberek jogi egyenlőségét, a különféle nézetek és a kutatás szabadságát, a tulajdon biztonságát képviselték, és egy új világ kialakítását tűzték ki célul. A misztikus szertartásokkal és szimbólumokkal működő titkos szervezetek ténykedését nem mindig nézték jó szemmel a hatalom birtokosai. A nyíltan egyházellenes nézeteik miatt például 1738-ban a pápa kiátkozta a páholyok tagjait. A korszak gondolkodói nem csak társadalmi és államelméleti kérdésekkel foglalkoztak, a gazdaság működését is tanulmányozták. Új szemléletként jelent meg az állami beavatkozás elvetésének, így a szabad verseny elméletének a kidolgozása. Ez szerint a gazdasági fejlődést az államnak semmilyen szabállyal nem kell befolyásolnia, az állam feladata a tulajdon védelme és a vállalkozások működési kereteinek a biztosítása. A modern közgazdaságtudomány atyjának tartott Adam Smith munkáin alapuló felfogás szerint az állami beavatkozást minimálisra kell csökkenteni, és a kereslet-kínálat természetes egymásra hatására kell bízni a piaci folyamatok alakulását. Smith leghíresebb metaforája szerint az emberi szükségletek, vagyis a kereslet, és az ezt kielégítő kínálat kölcsönhatásai, mint egy láthatatlan kéz rendezik a piacot, és természetes módon alakítják ki az árat. A szabad verseny, az iparűzés és kereskedelem állami korlátainak megszüntetését, a földek szabad adásvételét, az egyesülés, a versengés és a munkaerő költözésének szabadságát jelenti. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A podcast leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségihez. A linkre kattintott űrlapon az összes eddigi ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá a részleteket.